Érzem, hogy változik az alja szépen lassan. Itt még sekélyebb. Jó 1,5 méter. És szépen megy lefele. Szépen ugrik ám. Hoztál még elemet hozzá? Valamit megoldunk. Ott meg már nem ér le. Nem, itt van több mint 3 méter. Ez egy jó hely lehet akkor a törés. Szerintem bóját helyezzük fel a törés oldalára. És akkor ugye tudunk tudod horgászni a jobb oldalát. Aha, letesszük a bolyát, és akkor megnézzük, milyen az alja, jó? Jó, rendben. Alumínium vakondot leküldjük. Remélem elég lesz a bója. Tökéletes. Pont határosak. Nézzük, milyen az ajzat szerkezete. Iszapos. Lágyiszap van rajta. Látszik, hogy tőzeges. Egészséges tóillata van. Nem büdös iszap. Nem büdös? Nem rothadó iszap? Nem. Akkor az elviekben jó hely lehet. Maradjon? Próbáljuk meg. Jó, akkor szerintem etessük meg. Jó. Ez is egy ígéretes pálya. Elég sok víz alatti bokor, illetve tuskó van. Hát úgy nézem, hogy még lehet, hogy lesz a szép törésünk is. Meg is van. Törik itt is szépen. Meg fogunk izzadni a halé megint. Úgy érzem. Elég keménynek tűnik, de tetszik. Csónakmotort is megfogta valamit. Tudod, a nagyhal is ilyen helyen jár. Jó kemény. Szerintem egy pár métert hagyjunk el itt az akadóktól. Annyi előnyt hagyjunk magunknak. És akkor próbáljunk rá erre is. Ez egy elég nagy bozótos. Szerintem elmondó vagyok, hogy mind a ketten horgásszunk ide egy bottal. Megpróbáljuk. Én átpróbálom a bal oldalát, te pedig a jobbat, jó? Itt egészen van egy bokorcsík. Így van. Biztos, hogy jár rajta a hal. Tisztább egy kicsit. Próbált megér. Ez kemény lesz. Picit gyerünk arra kijebb. Annyi esélyt hagyjunk magunknak. Nem merem járatni annyira a motort. Itt bárhol lehet bármi. Figyelem az elejét, jó? Itt a cölöp csoporttól kicsit kijebb legyünk. Szerintem így bevállalható. Kíváncsi vagyok, mit mutat az alja. Én is. Hogy érzed, milyen? Brutálisan kemény. Márgás. Látszik, hogy kitermelés folyt rajta. Kíváncsi vagyok, mit hozott föl. Mutat-e valamit? Szerintem ez is tőzeges lesz már így. Aha, látszik. Tőzeges, gyökeres. Jól érezted, hogy kemény. Látszik, hogy a kitermelés folyamán, hogy az agyagréteget elérték, de még maradt rajta némi tőzeg. Ígéretes helynek tűnik. Szerintem szórjuk meg. De csak óvatosan, néhány szemgolyó. Szerintem itt amúgy is jár a hal.
Szerencsére Magyarországon egyre több egyesület kezdi felfedezni a boilizásban rejlő lehetőségeket, ezáltal engedélyeznek újabb szabályokat, értem itt a behúzást, helykeresést, minél biztonságosabban lehessen halakat fárasztani, illetve minél nagyobb élményt tudjanak nyújtani a horgászok számára. Ezek táborába csatlakozott az Alaszánmihályi Egyesületi Horgászvíz is, amely meghozta ezt a döntést, de bizonyos szabályok betartása mellett, így most én is készségemet behúzással tudom helyére juttatni. Meg is érkeztünk a bójához, így el is helyezem a végszereléket. Mint látható, alig pár méterre található a víz alatti bokor, amely csak egy pici jelez. Reméljük meg tudjuk fogni a halat, gyorsabbak leszünk. Mint már említettem, az Alaszánmihályi Egyesületi Horgászatban horgászunk, ami még mai napig viseli a bányászat jeleit. 40 éves múltra tekint vissza a tó. Nagyon-nagyon sok természetes akadót, illetve a bányászat során belehelyezett mesterséges akadót rejt. Értem itt betontuskó, karók, oszlopok, egyéb apróságok. Ezáltal olyan adósságokkal rendelkező víz, ami nem mindennapi. Azok a horgászok, akik szeretik a kihívásokat, mint például mi is, nagyon szeretünk itt horgászni. Tominak is ide fűződik egyéni amórekordja, ami több mint 22 kg. De talán nem is ez a fontos. Nézzünk körül. Gyönyörű szép környezetben fekszik, a horgászhelyekhez egyedi padlók vezetnek, a stégeken kis bungik vannak, amely különleges hangulatot kölcsönöz az itt eltöltött időhöz. A tó 97 hektár, és néhány információ azok számára, akik szeretnének ide ellátogatni. Az Egyesületnél megváltott napi jegy után bármelyik szabad álláson elfoglalhatják helyeiket, ha kell, csónakot is biztosítanak számukra, ahogy nekünk is segítettek ebben. Ernőkapás? Szerintem meg lesz az. Gyere, Tomi. Aha, gyerünk. Akadó. Melyik a motorhoz? Sugrok bele. Megvan az első akciónk. Elég mazatolós kapással jelentkezett. Egy gyors ráemelést követően úton vagyunk a hal irányába. Ide is értünk a hal fölé. Íme túránk első hala, nem egy kapitális, de a hosszú téli pihenő után nagyon-nagyon örülünk neki. Kelj neki, Bubi!
nap már lemenőben van, már az újracsajzáson gondolkodtam. Akkor a baloldali boton váratlanul elsült. Kíváncsi vagyok, hogy mekkora hal a túlsó végén. Egy szép töves. Még az egy-két figura van benne. Elég agresszívak az Alaszentmihályi pontyok. Mindent megtesznek annak érdekében, hogy megszabaduljanak a mi horgunktól. Reméljük nem sikerül nekik. Hát tudod közelíteni? Nem bírjuk szákolni? Nem szeretném, hogy találna egy bokrot vagy oszlopot magának a víz alatt. Azaz. Mehetünk kifele. Ugyanaz a csali kombináció, mint amivel Ernő is megfogta a pontját. Ő is az annászos hóembert választotta. Egy szép Alaszentmihályi pikkelyes, amellyel a nagy szélben küzdöttünk meg. Nem is tudom, melyik volt a nehezebb, széllel való küzdelem vagy a hallal. Na most már légy szíves, szólj a rokonságnak is, hogy itt vagyunk. Szeretném még fogni egy-két szép pontyot. Pá-pá. Nem esett még szó mindez idáig az etetés alkotó elemeiről. Ugye aki áprilisban horgásztúrára készül, annak nincs könnyű dolga. Nagyon szélsőséges az időjárás, reggel majd megfagyunk, délben pólóra vetközünk, estére meg ismét előkerül a termóruha. Ezt még fokozhatja a szakadó eső vagy a viharos szél, ami ma délután is volt. Ilyen hektikus körülmények között nem könnyű a megfelelő csali kiválasztása. Éppen ezért mi két merőben különböző ízvilágot választottunk. Az egyik a Black Squid, ugye az egy tintahalas halliszt alapú boldi, a másik pedig a Sweet Pineapple, az édes annász, ami ugyebár nem tartalmaz hallisztet, viszont fontos növényi összetevőket igen, és édes illatával felhívja magára a figyelmet. Mindkét boldiból a főzött változatot hoztuk magunkkal, ezt egészítettük ki magkeverékkel, amely állt főtt kukoricából, tigrismogyoróból, illetve kendermagból. A csalik ízvilága is megegyezik az etetésre szánt bojlikéval. Ez ugye áll bevonatos ananászos bojliból, amelyiket főzött popábojlival könnyítettünk ki. A tintahalashoz pedig bevonatos főzött tintahalas bojli, amelyet Quattro 14 mm-es squid popáppal könnyítettünk. Próbálkozunk ezek mellett még más egyéb csali kombinációkkal is, meglátjuk a végén, melyik adja a több halat. Próbálom elérni legalább a zsinort. Itt lesz valami. Ez szép. Úgy látom, ez más is megviccelt. Van rajta kis, ez kis az. Itt a milyen kis halasmányos elveszítettük. Jó reggelt kívánok! Íme az éjszakai dekorációs elemünk, amellyel keményen meg kellett dolgoznunk, hogy legalább a végszerelékünket meg tudjuk menteni, ha már a kapást okozó halunkat nem is sikeredett. De szerencsénkre nem ez volt az éjszaka egyetlen eseménye, több szép kapást is sikerült elkönyvelnünk, majd később halra váltanunk. Ami nagyon érdekes volt, Ernővel megfigyeltük itt a reggeli órák folyamán, hogy ez a tuskó nem csak azért szimpatikus a halak számára, mert ugye biztonságot nyújt nekik ezeknek az akadóknak a közelsége, hanem ha közelebbről is megnézzük ezt a tuskót,
akkor az alja jól látszódik, ahol hullik le róla még a agyag, tele van mind-mind élő szúnyoglárvával, ami a pontyok első számú természetes tápláléka. Ezt látva nem csodálkozom rajta, hogy kizárólag az akadó közelségéből bírtunk kapást elérni. Na de térjünk át a felszerelésünkre. Mivel behúzós módszerrel horgászunk, ennek megfelelően állítottuk össze a bot és orsó párosításunkat. Kezdjük először a bottal. Sok horgász, ha ilyen akadós terepet lát, egyből a legdurvább felszereléséhez nyúl. Mi ennek pont az ellenkezőjét tettük, és elővettük a lágy 2,75 literes puha fárasztó botjainkat. Ezekkel a botokkal sokkal nagyobb élmény a fárasztás, illetve sokkal kevesebb a halvesztésünk is. A botok pedig remekül állták a sarat most is. Mivel a botok sokkal puhábbak a megszokottnál, így fárasztás közben a hal minden egyes mozdulatát sokkal gyorsabban követik le, így a nagy ólom okozta rángatást is lényegesen tompítja. Ha pedig valami extrém akadóba fűzi le magát a halunk, akkor pedig húzhatjuk mi ezt akármilyen kemény bottal, ott maximum a zsinórszabadító kampó tud segíteni rajtunk. Az orsó a tavaly oly sokat használt Nevis Boss 60-as típusnak az új változata, ez már 80-as méret, a különbség a két orsó között a megnövelt zsinórkapacitás és a rövidített fékút. Jóval lesz. Gyerünk, Tomi, haladják élek, mert az akadó előtt van, bele ne ugorjon. Padlógáz. Elég jónak tűnik. Szépeket belemozdul. Ide is ért a líderzsinór. Jelzi, hogy már közel vagyunk a halhoz. Lehet most már egy picit keményebben fárasztani. Na, hogy belemenjen valami víz alatti akadóba, túlskóra feltekerje magát. De szép erős. Húzza. De szép nyúlga. Nézd meg, Tomi. Ne küzdjünk vele sokat, rakom össze a merítőhálót. Köszi, Tomi. Siessünk. Oké. Legyen meg minél hamarabb. Hajnali 2 óra 40 perc, erős húzós kapással jelentkezett egyenes az akadóból, ezért nem volt kérdés, hogy rámenjünk-e. Azonnal csónak, és mentünk rá. Íme túránk első szebb hala, nagyon szép, gyönyörű, hibátlan tőponty. Bokóson megadta az eredményét, hál' Istennek nem menekült bele, mi nyertünk. Erre itt is a bizonyíték. Black Seed boilira éhezett meg ez a szépség, melyet Quattro 14 mm-es Squid Pop-Up-pal könnyítettem ki. Meglátjuk, tartogat-e még valami számunkra az éjszaka. Az imént látott hallal teljesült a célom, amit még a túra elején kitűztem magamnak, hogy ezen a horgászaton minimum egy darab 10 fölötti pontyot tudja fogni. Most pedig beszeretném mutatni a használt végszereléket, illetve zsinorokat. Az orsó dobjára Haldorado Record Cap Fluo Green zsinort csévéltünk 35-ös méretben, amelyet, mint az orsón is látszik, 55-ös Strong Leader zsinórral folytattunk.
ebből 20 métert kötöttünk előtécsinornak. Erre kötöttük fel a PB által forgalmazott Silk Ray-re felépülő Hittenrám végszerelékét. A kapocsba Aldrado Grippo Carpleat 135-ös ohmot raktunk. Az előkezsinorunk PB Jellywire 25 librás előkezsinor, amelyre húztam csúszó Fox előkesülyeztő nehezéket. Ez itt található. Forognak, Gamakatsu palettáról választottunk, Specialist R, illetve RX egy erősített változatot 4-es, illetve 6-os méretben. Ernő, gyere! Helyzet? Ügyetes kapás, megvan. Meg jó hideg. Gyerünk. Haza biztos. Még az se. Csúszik ám nagyon. Nagyon hideg van éjszaka. Vagy minden. Reméljük nem futott nagyon mélyen az akadóba. Ott van a szép hal. Szépen megy a picike. Ő már miénk. Ernő éjszakai pontja után hajnalra nekem is sikerült egy szép nyurgapontot horror csábítanom a fekete tinta a sízvilággal. Csak én nekem kicsit nagyobb csali kombinációra éhezett meg. Én a 24-es Wafters csalit választottam, ugyanúgy Quattro Skidotopus pofábbolival kikönnyítve. Picit összefaragtam, hogy jó illeszkedjen a két csali egymáshoz, és őt fogyasztotta ez a szép nyurgaponty. Menj erre, barátunk! Ritka az ilyen rövid horgásztúra, ahogy gyakorlatilag az időjárás minden alkotóelemével egyenként meg kell küzdenünk. Volt itt ragyogó napsütés, aztán jött a viharos szél, szakadó eső, éjszaka keményen fagyott, most pedig ismételten a napsütésé és a viharos szélé a főszerep. Ennek ellenére úgy érzem, hogy egy nagyon tanulságos és eredményes horgászaton vagyunk túl, sikerrel vettük ezt az akadályt is, és már nagyon várjuk a következő horgásztúránkat, ahol partról kell majd nagy távolságra horgásznunk dobással. Bízunk benne, ott legalább egy picit az időjárás kellemesebb lesz. Ezt nem hiszem el. És még elhúzza. Ennő hozzacsúnak, hogy gyorsan, gyerünk. Még a végén összejön egy záró halacska is. Minket a szél szépen. Próbálj meg közelebb menni ahhoz egy kicsit. Nagyon közel van a... Megpróbálom. Egyikből kijött. Talán helyett a másik hármat. Keményen küzd. Ezt tudsz rákolni, Ernő? Meg pillanatokon belül. Nem könnyű kifárasztani a tükrösünket, igen. Ez az első a túra alatt, nem? Igen. Nem fogtam egy tükörpontyot. Hát a végére csak összejön is.
Gyorsan lefertőtlenítjük, nem visszük ki. Íme túránk utolsó fogása. Nem gondoltam, hogy sikerül mi fogunk végül egy tükörpontyot is. Lám ez is összejött. Gyorsan vissza is engedem.